Sziasztok! Tegnap újhold volt, gondoltam nézzük meg, hogy mi a helyzet vele, mi jár a fejében, mi tölti ki az életét, mivel van elfoglalva. Szóval egyáltalán, hogy mi van vele. Lássuk, hogy mi tölti ki a napjait. Egészen úgy tűnik nekem, hogy valami újdonságban reménykedett, de igazából az sem jött össze, és az is csak szomorúsággal járt, és nagyon nagy veszteségei vannak. Nagyon szerencsétlennek érzi magát, bár itt az újhold valami jóval kecsegtette, de ő nem érzi most ennek a hatását. Lássuk, mit jelent itt ez a gyermek, mi az, amiben ő reménykedett, vagy milyen újdonság történt vele. Nagyon sokat gondolkodik azon, hogy az érzésein, rengeteget gondolkodik az érzésein, szeretné megújítani, ezen is nagyon sokat gondolkodik, de egyáltalán nem bizakodó. Nyoma sincs itt a lapokban annak, hogy ő benne nyom vagy bizalom lenne. Lássuk, mit jelent a veszteség, mit érne ő meg, mit gondol ő veszteséggel, vagy mi az. Én itt azt gondolom, hogy a munkájával kapcsolatosan vannak neki problémái, nem is kicsi. Olyan, minthogyha becsapták volna, magára hagyták volna, lehet, hogy vállalkozó, vagy volt valamilyen terve vállalkozással kapcsolatosan, és abban magára maradt, és vagy lehet, hogy úgy érzi csak, hogy magára maradt, mert neki az ötleteit a többiek mondjuk nem támogatják a munkahelyén, és ezt ő nagy veszteségnek éli meg. Az is lehet, hogy ez a veszteség valójában anyagi veszteség, tehát hogy nem úgy alakul a munkája, hogy gondolja. Hogy valaki, valamilyen tolvaj, vagy valaki őt meglopja, ellopja a terveit, az ötleteit. Még nézzük meg, hogy a szerencsétlenség itt mit jelent. Hát itt a szerencsétlenség itt megint csak a szíve hölgyével kapcsolatos. Fél. Nagyon fél attól, hogy a szíve hölgyével valami probléma történik, és szerencsétlennek érzi magát, mert valószínűleg nem jött össze egy találkozó, amit ő nagyon szeretett volna ezzel a szíve hölgyel, akit ugye nem kérdeztem meg, hogy kicsoda, de majd mindjárt rákérdezünk, és akkor kiderül, hogy te vagy-e az, vagy esetleg valaki más is itt van a képben, mert hogy kijött a féltékenység, ami nem zárja ki annak a lehetőségét, hogy valaki mással is van neki dolga. Jó, akkor megnézzük azt, hogy veled kapcsolatosan mi a helyzet benne, mit gondol rólad, hogyan érez irántad, mit gondol rólad, ki vagy te neki. Szóval veled kapcsolatosan ő hogy áll? Mi van benne veled kapcsolatosan? Azt kérdezzük most meg. Mi van benne veled kapcsolatosan? Mi az ő pillanatnyi hozzáállása a veled való helyzethez? Mi az ő hozzáállása? Hát te vagy a szíve hölgye,
az előbb ugye nem tudtam egyértelműen rámondani, de vagy ha a férfi vagy, akkor a szíve ura, a szívének az ura. Viszont nagyon sok a félelem benne. Félelem vagy féltékenység, de mindjárt rá is kérdezünk, hogy ez most félelem, mitől, kitől fél, mire vonatkozik itt. Attól fél, egy vállástól fél. Kire vonatkozik ez a vállás? Mire vonatkozik ez a vállás itt? Kire? Nem kaptam rá választ, hogy kire vonatkozik itt a vállás, viszont nagyon erősen benne van a gondolataiban egy elvállás gondolata. Nagyon, és ez nagyon nagy félelemmel törti el, hogy ha ő neki mondjuk nincsen harmadik személy az életében, vagy hát másik személy, a kapcsolatban nincsen harmadik személy, akkor attól fél, hogy te elhagyod, hogy te más felé fordulsz, mást engedsz a szívedbe, és ő kimarad belőle, akkor ő viszont nagyon magányos lenne, végtelenül magányos lenne, és csak a hitében bízik. Arra gondol, hogy akkor nem marad más neki, csak a szerencsében bízni. Mit jelent itt a hamisság? Megkérdezem, mert hogy ő úgy érzi, hogy van itt valami nem teljesen korrekt dolog veled kapcsolatosan. Megint a találkozásra vonatkozóan jön ki itt a hamisság, tehát hogy ő nagyon szeretne veled találkozni, de mindig történik olyan dolog az életében, ami ezt megakadályozza, és csak a távolság marad is. És ez csak a veled való találkozás, ez a fejében születik meg, és konkrét formát meg nem ölt. Hát, érdekes. Megnézzük most itt azt, hogy mire vágyik veled kapcsolatosan, mit szeretne ő most, változtak el a vágyai, ugye már eddig kaptunk rá többször utalást, hogy nagyon szeretne találkozni veled. Van itt a gondolataiban egy elválás is, ami nagyon agyal, de mire vágyik veled kapcsolatban? Most erre kérdezünk rá kifejezetten veled kapcsolatosan. Mi az, amire ő veled kapcsolatosan vágyik? Mi lenne az ő álma, ha beteljesülhetne, ha csak így varázsütésre megtörténhetne? Mi lenne az ő vágya veled kapcsolatban? Mi lenne a vágya? Hát az biztos, hogy valamilyen tüzes, gyors új kezdetet szeretne, amitől egy kicsit tart is, van benne, félsz, de nagyon szeretne beszélni veled, nagyon szeretné, hogyha ezt megbeszélhetnétek. Még rákérdezünk itt, hogy mit jelent itt a féltékenység, hogy mi az, amitől fél, ki az, mi az, ami az ő félelmét okozza, mi a problémája a szerelemmel, mi lenne a találkozás. Ismét kijött, hogy nagyon, tehát hogy meg van erősítve sokszorosan.
az a vágya, az utánad való vágyakozás, a szerelme után a vágyakozás, és nagyon sok bosszúságot él meg az érzéseivel kapcsolatosan, nagyon fél, nem kaptunk rá választ, hogy mi az, amitől ennyire fél, de mindjárt rákérdezünk még. Szóval nagyon fél valamitől, hiába kérdeztem, arra nem kaptunk választ, a kártya nem válaszolt erre, de az biztos, hogy a kérdés az volt, hogy mire vágyik veled kapcsolatban, harmadjára jött ki az, hogy nagyon szeretne találkozni veled, az érzései irántad nem csak a szenvedélyre alapszanak, hanem attól mélyebbek, tehát valódi érzésekről is van itt szó, beszélni is nagyon szeretne veled, és megkérdezzük, hogy mi itt ez az özvegyasszony. Elképzelhető, hogy te idősebb vagy, ha ez a helyzet, hogy ha te idősebb vagy, mint a személyed, akkor te vagy számára az, aki előzi a szomorúságot, ha beszélhet veled. Te vagy az, aki felvidítod a lelkét, a gondolatait, az egész életét, és ő erre vágyik, hogy beszéljen veled, hogy úgy érezze, hogy él, hogy van értelme ennek az életnek, mert hogy te ezt váltott ki belőle. Ez egy nagyon szép érzések, nagyon szép dolgok, de lássuk, hogy mit tanácsolnak a lapok, arra nézve, hogy te mit tegyél a jelenlegi helyzetben. Segíts esetleg neki a találkozás megszervezésében, vagy hagyjad azt, hogy hadd küzdjön. Hadd erőlködjön, ezzel is mélyül az ő szerelme. Neked kérünk most tanácsot, hogy neked mit tanácsolnak a lapok vele kapcsolatosan, hogy mit tegyél, és persze, ha férfi vagy, akkor kérlek, úgy értsd magadra. Szóval mit tanácsolnak most az égiek számodra, hogy mit tegyél ebben a helyzetben, kezdeményezzél-e, vagy inkább húzódjál vissza, vagy mi az, ami előbbre lendíteni a kettőtök helyzetét, mi lenne a célszerű, erre kérünk most tanácsot alapokból, mi lenne most a célszerű, amely a legjobbat hozná el. Én pillanat, még elkérdezek, hogy mi itt ez a hegy. Én úgy látom ezekből a lapokból, hogy többszörösen is kijött annak a megerősítésére, hogy a gyógyulásnak, tehát hogy a kapcsolatnak a megerősítését szolgálná, hogyha gyógyítanád magad, vagy gyógyítanátok magatokat. És ez azt jelenti, hogy végig kellene gondolni, hogy mi volt ami nem egészen jól zajlott a köztetek a múltban,
mindegy, hogy volt-e már közös múltatok, vagy csak néhány randi, azon kellene átgondolni, hogy mi történt akkor, mi volt a jó, mi volt ebben, ami adott mindkettőtöknek, valami pluszot adott. Például ugye az előbb kijött, hogy az ő számára veled való beszélgetés az felvillanyozza. Átgondolhatnád, hogy miről beszélj, hogyan beszélj, hogy beszéltél, és meg kellene várni ezt, hogy ezek az ő akadályai elháruljanak, ami benne ott van, és akkor, hogy amíg ő jön, tehát ezt így ki kell várni, amíg ő megéli magában azt az erőt, hogy ő jobban vágyjon erre, amit te tudsz neki adni, mint ami most őt gátolja. Tehát itt ugye kijött a hegylapja, tehát ameddig összeszedi magában azt az erőt, hogy ő vagy megmássza, vagy körbefutja, de megy. Tehát ezt a pillanatot, ezt itt ki kellene várni. Úgyhogy én ezt látom most a lapokból, és nagyon remélem, hogy ez segít nektek abban, hogy átgondoljátok, hogy hogyan lehet jobbá tenni egy kapcsolatot, általában véve is. És ha segít, akkor köszönöm, ha itt vagy, lájkolsz, feliratkozol, és minden jót kívánok mindenkinek. Sziasztok!